Hatalmas érdeklődés kísérte a Kefak ZRT által a Császártöltési parkerdőben megrendezett hullajtott agancs bemutatót, ahol a korábbi legszebb és legnagyobb fejdíszek mellett újabb dám és gím agancsokat is láthatott a jó részt szakemberekből álló közönség. Házigazdaként már csak azért is érdekes ez a számunkra, mert itt létrejött egy közel 50 ezer hektár különleges rendeltetésű terület gímszarvas gémmegőrzés tekintetében, és hát ennek az egyik égkövén császártöltésen vagyunk. A Kefak ZRT működési területén belül ez a legnagyobb vadgazdálkodási egységünk, nagyságrendileg 11.600 hektáron vadgazdálkodunk itt. Az agancs egy nagyon bonyolult szövet, bonyolultabb, mint a csontszövet. Rengeteg gén vesz részt a szabályozásában, vagyis rengeteg anyagcsere folyamat történik. És tudjuk, hogy az agancs építéséhez sok minden kell. Például energia, például fehérjeellátás, és például ásványi anyagok, amiktől az agancsnak a keménysége fog kialakulni, a sűrűsége fog kialakulni. Tehát, hogyha meg tudjuk vizsgálni ezeket a hullatott agancsokat, és például azt látjuk, hogy nagyon sok törött csorba agancs van, akkor sejthetjük, hogy például fehérje hiánya van az állatnak az agancs növesztés időszakában, mert a fehérje adja azt a rugalmasságát, meg a vázát az agancsnak, amiben aztán majd az ásványanyagok beépülnek, és így tovább. Tehát én nagyon-nagyon szeretném, hogyha sokkal több, szinte minden agancs a vadászatra jogosult birtokába jutna, és megfelelő képzettségű szakemberek ezeket meg is vizsgálnak. Szerencsésen ötvöződik a vadászatra jogosult, a tudomány és a hatósági munka, és ez egy nagyon stabil, hosszú távú fejlődésnek adja meg az alapját. Tehát voltak éppen évről évre látszódik, hogy már milyen szintű trófeasúly emelkedések, és ami nagyon fontos, hogy itt a lőtt vadaknál az érmes trófeák aránya növekszik nagyon szépen. Korosztályban is hihetetlen jó előrelépések látszódnak, és én azt hiszem, hogy a jelenlegi trófea mustra, tehát a terítéken lévő agancsok is azt bizonyítják, hogy kifejezetten jó munka folyt az elmúlt években, és hát nagyon bízunk benne, hogy ilyen szakmai háttérrel az elkövetkező időkben is nagyon komoly előrelépések történhetnek. A harmadik alkalommal megrendezett bemutatón összesen 232 agancsot lehetett megszemlélni. Ebben a térségben a gímszarvas állománya mennyiségileg folyamatosan növekszik. Ez a mennyiségi növekedés természetesen nem tarthat a végtelenség, mint ahogy a fák sem nőnek az égig. Szerintem mostanában érkezett el az a pont, amikor a mennyiségi növekedésre most már bátran fölvállalhatóan a minőségi javításra kell, hogy koncentráljunk, és örömmel jelenthetem ki, hogy erre a feltételek ebben a térségben adottak. Én külön köszönöm a szakmai érdeklődést az ország szakmai közönségétől, mert valóban most már eljutottunk odáig, hogy látják az országban, hogy a homoki gímszarvasra figyelni kell. Erre a Gemenc-Kiskunság határban a régi őrjegi mocsaras vizes területeken kialakult speciális, nagyon változatos, nagyon mozaikos, de mindebből fakadóan nagyon jó élőhelyre. Itt egy csoda tanúi lehetünk. És rendezés, jól előkészített és pontosan lefektetett csapák, valamint felkészült személyzet és szíves vendéglátás jellemezte a Magyar Vérebb Egylet által június 1-én megrendezett nehezített vércsapa versenyt, melynek központja a Mecsekerdő ZRT szigetvári erdészetének sasréti kerülete volt, a főhadiszállás pedig a nemrégiben felújított Biedermann vadászkastély. A bevezetés során, mert mi nem idomításnak hívjuk a vérebbvel való munkát, hanem bevezetésnek, ez egy nagyon hosszú folyamat. Legtöbb kutya esetében 3 éves korra érik be a kutya, tehát ez egy hosszú tanítási folyamat. Egyrészt maguk a konkrét kutyákat meg tudjuk nézni, hogy hol tartanak a munka során.
A mai nap kifejezetten elővizsga volt a feladat, de az elővizsgán túllévő kutyák, de még fiatal kutyák, mielőtt a mestervizsgát letennék, 15 évvel ezelőtt kialakítottunk egy nehezített vércsapa versenyt, ahol minden kutya azonos feltételek mellett, azonos hosszúságú, azonos nehézségi fokú munkát kap, összemérhetővé tettük a kutyák egymáshoz lévő teljesítményét. Ez egy fontos dolog, ez nem játszik a tenyésztésben szerepet, de azért megmutatja, hogy mely vérebbvezetők a legeltökéltebbek, és kik azok, akik legtöbb munkát fektetik a kutyájukba. Magának a rendezvénynek azt mondom, hogy egyik legfontosabb célja a csapatépítés. A Magyar Vérebb Egyület Magyarország egyik legrégebben alapított vadászkutyás egyesület 1928 óta nyilván némi megszakítással működik, és jellemző módon csapatként működik együtt. Ez még egy okot és lehetőséget adott arra, hogy még jobban megismerjük egymást. Nem véletlen, hogy viszonylag sok gyerek és viszonylag sok feleség jelenik meg a ilyen rendezvényeken. Nagyon fontosnak tartjuk a társaságnál a vérebezést, hiszen két nagy vadas területünk van, mind a kettő 17 ezer hektár, több mint 2000 nagy vadat ejtünk el évente, és óhatatlan, hogy a vadászat során bármennyire is körültekintő az ember, egy-egy sebzés előadódik. Itt elsősorban nagyon fontos, hogy az állatot minél előbb terítékre hozzuk, megváltsuk a szenvedéstől, valamint óriási értéket képvisel maga a vadhús, illetve ezeknek az állatoknak a trófeája is, amit a vendégvadászok magukkal visznek, és egy örökre szóló bizonyítéka lesz az itt szerzett élményeiknek. A feladat a következő lesz. Itt van kitűzve egy négyzet, egy 20x20-as négyzet. Ebben a négyzetben található rálövés helye. Elő kell kerestetni, hogyha sikerült megtalálni, azt jelezni kell, és utána fölveszi a kutya a csapát, akkor indulhat. Ha egy utánkeresés sikeres, akkor a vendégvadász öröme az felülmúlhatatlan, hiszen ő is rosszul érzi magát, kellemetlen neki, hogy egy ilyen szituációba keveredett, egy sajnálatos sebzésbe, de amikor megvan a jószág, és sikerült terítékre fektetni, elkészíteni a ravatalt és megadni a végtisztességet a vadnak, akkor látszik az öröm, könnyek is látszanak a vendégek arcán, tehát nagyon boldogok, amikor sikerül egy vadászatot így is, de eredményesen befejezni. Egy nagyon lendületes munka volt, látszik, egy fiatal kutyáról van szó, egy bajor vérebről, talán a vezetője jobban izgult, mint a kutyája, látható volt a munka során, de hát ez a vizsga során, a vizsgadruk során ez teljesen megszokott. Nagyon örültem, hogy végül is sikerült egy nagyon fiatal kutyával végigmenni a csapán. Én azt gondolom, hogy a kutya talán jobb képességű, mint én, úgyhogy ezt talán itt a hozzáértők is mondhatják, de mindig azt mondják a profi vérevezők, hogy ha egyszer lesz egy jó kutyájuk, akkor azon megtanítja őket. Hát én bízok benne, hogy talán ez lesz az a kutya, amelyik majd. Lehet, hogy ő lesz majd a szíved csücske, ez az első véreved? Nem, ez már a harmadik vérevem, de remélem, hogy ez lesz a szívem csücske. A Borsodi Vadászkamara, illetőleg a Miskolci Egyetem Állam és Jogtudományi Kara, ahol a hallgatóknak vadászati jogi fakultációra is lehetőségük nyílik, immár második alkalommal szervezett nagyszabású konferenciát május 14-én a vadászati jog gyakorlásának aktuális jogkérdései címmel. A megye vadgazdálkodói közül nagyon sokan tettek eleget a meghívásnak, és jöttek el, hogy első kézből értesüljenek a polgári törvénykönyv rájuk vonatkozó március közepén hatályba lépő rendelkezéseiről. Dr. Székely László, a Vadászszövetség elnöke expozéjában kitért arra, hogy véleménye szerint nagyon hasznos és fontos a szakmai jellegű ismeretek átadása, s hogy ebben milyen nagy segítséget nyújtanak az egyetemi jogi karának munkatársai. Az előadások egyaránt érintették a vadásztársaságokra vonatkozó új PTK szabályokat, a vadászható állat által okozott károkért való felelősség kérdését, a vadban okozott kár közötti összefüggéseinek problémakörét, illetőleg a fegyvertartás aktuális szabályainak gyakorlati nehézségeit.
Május 31-én a budapesti erdőgazdaság Uzsai erdészetének működési körletében, a Simek közelében található Úrbéri Vadászház parkjában avatták és szentelték föl azt a hősi emlékművet, amelyet a II. Világháború vége felé elesett magyar és német katonák tiszteletére állítottak az erdészet munkatársai. William Shakespeare írja az 5. Henrik című király drámájában, kik csatában halnak, ritkán halnak szép halált. Ezeknek a fiatal embereknek, amerikai, orosz, azon belül ki tudja milyen nemzetiségű egészen pontosan, magyar és német katonáknak változatos módon ért véget az élete itt, az erdészház térségében, akár az országút mentén, akár bent az erdő sűrűjében, akiknek a sírjai még megtalálásra, exhumálásra, felemelésre várnak. Ma nemzetiségi, nemzeti hovatartozástól függetlenül gondoljunk rájuk. Köztünk a tegnap nevesült és immár megnyugtató végső nyugovó helyet nyert Johann Hofinger német páncélvadászra. Valaha ellenségek voltak, de a holt katona, főleg több mint 6 évtized után nem ellensége már a másiknak. A mai napon egy hősi keresztnek a felszentelését, illetve az emlékhelynek a ünnepségét tartjuk, mégpedig abban az apropóból, hogy az uzsai erdészet területén a II. Világháborúban jó néhány katona elesett, közöttük németek, oroszok, amerikai és természetesen magyar katonák is. Minden évben május utolsó vasárnapján van a hősöknek a ünnepi vasárnapja. Mi ezt a napot választottuk erre. Egy-két napja tártuk fel az erdészet területén annak a II. Világháborúban elesett német katonának a sírhelyét, akinek a keresztjét felállítottuk. Ivor Matenli írja örökérvényű versében, öregedni ők már nem fognak, mint akik megmaradtak. Mióta nem élnek, a nap azóta is felkél és lenyugszik. Emléküket nekünk, a hátramaradottaknak és a ma élőknek kell gondoznunk, ápolnunk. És ennek jeles napja, jeles példája itt az erdészháznál, az emlékkereszt felemelése, felszentelése. Legyen emlékeztető, figyelmeztető jel, hogy nemzetek közötti, országok közötti konfliktus a jövőben nem szabad, hogy ilyen sok felnőtt fiatalember élete árán kíséreltessenek meg megoldani. Tudjuk, hogy az erdő óriási természeti értékek őrzője, és sok esetben társadalmi sebek meggyógyítója, ugyanis itt mindig nyugalmat, harmóniát találunk. Az emberek figyelmét arra szeretnénk felhívni, hogy az erdő csöndjében, nyugalmában, harmóniát megtalálva álljanak meg, és gondolkozzanak el a múltról, a jelenről. Gyakorlatilag az erdészet területén több ismeretlen katona nyugszik. Információnk szerint 4 katonáról van körülbelül behatárolt helyszín, hogy hol nyugszanak. Ezeket igyekszünk beazonosítani, méltó módon feltárni, és nekik is itt, akár itt a hősi emlékhelyen, illetve máshol méltó módon egy emlékművet állítani. Ingyenesen felhasználható, okostelefonokra és táblagépekre készült mobil alkalmazást fejlesztett és publikált a Verga Veszprémi Erdőgazdaság ZRT. Egy olyan innovációt mutattunk be, amely a maga nemében egyedülálló, hiszen ilyet erdei alkalmazásban ilyet még nem csinált senki. Az a nem titkolt célunk, hogy ezt ajánljuk másnak, akik turisztikával, természetjárással foglalkoznak, és az is nem titkolt célunk, hogy mi az összes tanúsvényünkre, túraútunkra, kerékpárútra, ezt ráfejlesszük, csúnya szóval, ráhúzzuk ezt a fejlesztést, és egyszer csak talán elérünk oda, hogy Veszprém környéke, illetve Veszprém megye, de akár még nagyobb területen is átjárható olyan applikációk lesznek, amelyről az egyikről a másikra át lehet menni,
és még többet lehet megismerni a természetről. Ennek az a lényege, az a funkciója, vagy az az értelme, hogy azt a generációt is megszólítsuk, aki már szinte az anyatejjel szívta magába a digitális technikát, magyarul azok a 10 és 20 éves emberek, akik ezt anyanyelvi szinten beszélik, ezt a technikát, őket is megszólítsuk ezzel, és természetesen az idősebbeket is. Ezzel is elősegítsük azt, hogy az emberek természetközeli nevelését és a gyerekek természetközeli nevelését elősegítsük, és harmóniában a kormány bejárható Magyarország programjával az erdei rekreációt elősegítsük. Az egyedi Augmented Reality mobil alkalmazás célja a veszprémi Gulyadombi parkerdő élővilágának és a környező látnivalóknak a bemutatása, valamint az interaktív oktatás, amely a természetközeli nevelést segíti elő. A mai fiatalok számára nagyon fontos a látvány, és egy ilyen applikációnak a látványa, a kinézete, a gyorsasága, a lendülete az abszolút sodróerejű, de ezáltal egy pici motiváció is talán számukra, hogy elmenjenek az adott helyszínre. Ez a játék is úgy van kitalálva, az applikáció is úgy van kitalálva, hogy csak egy részét lehet, hogy így fogalmazok, otthonról élvezni, a nagyon nagy részét már ott a helyszínen kell letölteni. Ha jól értettem én is, és az én általam letöltött applikációban is ez látszott, akkor egy bizonyos pont után a játékban akkor tudok részt venni, ha ott vagyok fizikailag, és ott helyben lefényképezek valamit, mert utána egy QR kód segítségével letöltődnek újabb és újabb kérdések a telefonra. Na, ez pont ezeknek a fiataloknak való, ennek a generációnak, akik egyébként igazából a jövő turistái is egyben, mert nyilván a jelen turistái is, ebben reménykedünk, de azt gondolom, hogy a Verga igen egy nagyon-nagyon különleges és egyedi applikációt hozott létre, nagyon trendi, nagyon jól néz ki, nagyon látványos, és nagyon komoly motiváció lehet a fiataloknak arra, hogy kiránduljanak az erdőben. Ki kell szállni a fotelból, vagy a székből, a gép mellől el kell menni, el kell vinni azt a gépet, amellyel ezt le tudjuk hívni, ezt az applikációt, és oda kell mennünk a természetbe. Ez a lényeg. Tehát nem a digitális valóság jön be a szobába, hanem mi kivisszük a természetbe a digitális technikát. Ez nagyon fontos. Tűzesetet jelentek gyakorlat céljából. Érkezett a jelzés a Kiskunhalasi Tűzoltóság ügyeletéhez. Így vette kezdetét az erdőtűzoltási és terepvezetési navigációs gyakorlat a KEFAG ZRT területén. Ugye mai napon azt gyakorolnánk, hogy külterületen hogy mozgunk, a navigációs eszközeinket hogy használjuk, hogy tudunk eljutni egy pontra, ami nem csak a vezetés miatt fontos, hogy mi ezt megtudjuk, hogy melyik egységünk hol van, hanem egy egyszerű dolgot mondok nektek, hogy például egy vízszállító hova vigyen vizet. Ez pont azért van, hogy tanuljunk, és hogyha egy erdőnél erdőtűzzel leszünk, akkor ott flottul menjen minden. Az előkészítés során az erdészek nagy kiterjedésű röptüzeket szimuláltak. Égtáj szempontjából a terület úgy néz ki, mint egy kockás füzet, észak-déli irányú nyiladékok, illetve erre merőleges kelet-nyugat irányú úgynevezett keresztnyiladékok vannak. Mindig érdemes tudni arról, hogyha elindultok egy meglévő pontról, vagy egyik bójától a másikig, tudjátok, hogy melyik nyiladék kereszteződésbe álltatok meg, érdemes a léptéket is használni a térképről. Rajta van a léptékháló, hogy egy nyiladék távolság az nagyjából kelet-nyugat irányba durván 400 méter, észak-déli irányba durván 500-600 méter. Érdemes leszámolni, hogy megyek a következő kereszteződésig, 1-2-3 nyiladék kereszteződés, majd ott elfordulok jobbra. Ez durván 1,2 km. Fontos, hogy a kilométer órát figyeljétek, mert hogy a nem minden keresztnyiladék olyan markánsan fölismerhető, mint ez a pont, ahol most állunk.
hogyan tudunk eredményes és hatékony tűzoltási munkát elvárni egy tűzoltás során, amikor nem tudjuk a tűzoltókat megtámogatni semmiféle erdészeti térképi megtájékozódási adattal, információval. Ezért alakítottuk ki közösen a Kiskunhalasi Kilendeltséggel ezt a gyakorlatot, hogy segítsük egymás munkáját, hol vannak azok a telepi tájékozódási pontok, hogyan tudnak elindulni, tájékozódni azokon az erdőterületeken, amelyeken a tűzesetek kialakulnak. Mik azok az erdészeti térképek, milyen információk vannak egy erdészeti térképen, hogyan kell megtanulni olvasni egy erdészeti térképet, mi az, hogy út, nyiladék, mi az, hogy erdőtag, erdőrészlet, mi az, hogy erdészeti koordináták, egységes országos vetületi rendszerbe használt koordináták. Ha megadunk egy pontot, hogy ott van a tűzfészek, ott van kialakulva az erdőtűz, és olyan kiterjedése van, meg olyan a szélirány, meg olyan a veszélyeztetett terület, hogy a tűzoltás vezető úgy dönt, hogy oda a, sem az erdést, sem semmilyen civil segítő előtt önkénteseket nem enged be a felelősség megosztás véget, és csak a saját eszközékre tud hagyatkozni. Ezek azok a gyakorlatok, amelyek elősegítik ennek a munkának az eredményességét, hogy bátran, problémamentesen és eredményesen oda tudjon találni mindenféle erdészeti segítség nélkül a megadott tűzhelyszínre. Legyakoroljuk ezeket a gyakorlatokat, önállóan kapnak tőlünk egy térképet, megkeresik az erdészeti azonosítót, és megkeresik a tűzfészkeket, eloltják a szimulált tűzhelyszín. Tehát 2-1-es 8-as bójája 692-768-128-830, és megkérem a Soltvadkert 1-es, hogy próbálja... A Soltvadkert 1-es megkérem, hogy próbáljon a Körös 1-essel, vegye fel a kapcsolatot, és továbbítsa a jelentését, hogy hallom a forgalmazását, csak ő nem hall engem vétel. Mondom a koordinátákat, a 3-as bójának a koordinátái 46 fok, 30,64,15, illetve 19 fok, 32,72,18 méter. A gondosan megtervezett gyakorlatok segítenek a hatékonyabb erdőtűzoltásban, és elősegítik a magyar erdők tűz elleni védelmét. Tehát ezek a gyakorlatok azért már rutinszerűen mennek, ez már sok újdonságot nem jelent a tűzoltók számára, úgyhogy elég könnyedén át tudunk ezzel lépni. Nyilván a tapasztalatlanabb kollégáknak még szükség van arra, hogy átbeszéljük a tapasztalatokat, illetve újabb ismert anyagokkal, amik ugye a technika fejlődéséhez kapcsolhatók. Ugye ezekkel megismertessük őket, illetve a térkép ismeret az rendkívül fontos. Azt évről évre az oktatási anyagban is ugye szerepet kap, és ezt átvesszük. A koordináták 46 fok, 30,53,49, illetve 19 fok, 35,19,87 méter. Tegnap, mind a múlt heti gyakorlaton gyakorlatilag semmiféle bázis háttér segítségre nem volt szüksége a kiskunhalasi kilendeltségnek, önállóan minden bóját behoztak és megtaláltak. Játssz velünk minden hónapban! Válaszold meg a kérdésre a választ a www.huntrophy.com vadászati közösségi oldalon, a kvíz menüpont hazai vadász játék oldalán, és nyerj értékes nyereményeket. A minden hónapban minden kvízjátékunkban helyesen válaszoló felhasználóink között a 2015-ös Fehován egy őzbak vadászatot sorsolunk ki 400 g agancsújig, valamint a Blanzer Magyarország Kft. Által fölajánlott limitált Zeiss Wörlooden tradicionális hátizsákot.
A 2014 júniusi kvízkérdésünkre helyesen válaszoló felhasználóink között Hídvégi Béla által dedikált Hegyen innen, Hegyen túl című könyvet fogjuk kisorsolni. Kérdésünk. Joy Adamsonnak, az Oroszlán hűség című könyv szerzőjének kedvenc állata volt Pati-Pati. Ezeket az állatokat az elefántok kisöccseként is emlegetik, mivel rendszertanilag rokonságban állnak velük. No de melyik ez az állat? A. Földi malac, B. Törpevíziló, C. Szirtiborz. Várunk a huntrophy.com-on, a világvadászainak közösségi oldalán. Tanulj! Taníts! Közvetíts értéket! www.huntrophy.com. A műsort támogatja az SP Jágd Vadász Üzlet. A Diana Vadászhölgy Klub. A www.grube.hu a minőségi vadász és turisztikai felszerelések boltja. A Hotel Helikon, amely a béke és nyugalom szigete. Magyar Mezőgazdaság, a piacvezető agrárgazdasági hetilap. www.magyarmezőgazdaság.hu A Nemzetközi Safari Klub magyarországi tagozata, vadért, vadászokért és a jövő nemzedékért. A Nimród Vadász Újság. A műsort támogatja a Vadászati Kulturális Egyesület. A Polgári Kézilőfegyver és Lőszervizsgáló Kft. 120 éve a biztonságos fegyverhasználatért. A Bolyhos Pálinka. A műsort támogatja az AZP kutyatápot forgalmazó Premium Pet Kft. A Pickup 4x4.hu a vadászautók építésének szakértője. Az Isuzu D-Max importőre a Wallis Automotive Europe.